Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, eltelt egy hét, itt vagyunk megint, és két nagyon különleges autóval készültünk. A múlt héten ugye kicsi SUV-kat hasonlítottunk, és nagyon élveztük, most megpróbálunk megtámadni újra egy top-top abszolút időt, hiszen itt lesz velünk majd Szabó Krisztián és az ő szuperkárja, ami egyébként autocrossra épített, de ez egy rallycross szuperkár most jelen helyzetben, ami egy Volkswagen Poloból épült, majd bemutatja nekünk. Viszont itt van velünk Kis Balázs, aki hozott egy ennél még különlegesebb autót, hát erős túlzás, hogy autót hívjuk Monster Kartnak, mert ő azt kérte, hogy így hívjuk. Kicsit mutasd be, annyit látok, szép zöld és sok-sok Kawasaki felirat van benne. Mit csináltatok vele? János műsoron kívüli kérdése, hogy miért akarsz meghalni, meg tehát, hogy így ezeket egy kicsit mutasd be nekünk. Lényegében egy gokártról van szó, ami tulajdonképpen meg lett oldva. Belekerült egy gyorsasági motorblokk, ami egy Kawasaki erőforrás, 600 köbcenti, 126 lovas Ninjából származik, és ehhez lett hozzá merevítve a váz. Ez egy bérgokártváz, ez jóval erősebb, mint egy versenygokártváz. Nehezebb, de jobban bírja ezt a strapát. Van rajta egy gyors váltó elektronika, ezáltal nem kell kuplungonotok majd váltás közben, hanem lepadlózzátok és csak húzkodjátok fölfele. Annyi, hogy visszaváltásnál kell egy nagyon picit alákuplungolni. Hol használod? Ez talonversenyekre készült, ez ilyen autós találkozókon szoktunk részt venni, bemutatózunk, gumit füstölünk, pörgünk. Nehéz összemérni egy versenygokárttal a Monster Kartot, mert jóval nehezebb, egyedi építés, jóformán mindent odaraktunk, ahová esett. Összességében... Hallottam a tervezést. Összességében nem lett rossz szerintem. Hát ez így ki fog derülni. Ez a harmadik generáció, harmadik éve. Kipróbáljátok, és akkor majd szerint. Nem lett rossz, de évent az új generáció van, okos legyél. És miért haragudtál meg ránk, hogy ebbe be akartunk kerülni? Igen, tehát ki küldött? Csabi, mentünk már gokárttal, mentünk bérgokárttal is, ez nagyon vicces volt, mentünk elektromos gokárttal, az nem vicces volt, hanem inkább és mentünk olyannal is, ami a tiltek volt. Szánalmas inkább. Szánalmas, nagyon szép szó, milyen szép hasonló szinonima a és mentünk a ti gokártotokkal is, aminek ugye az volt a nehézsége, nem tudott elrajtolni, mert hogy ugye fixes. Ezt hogy rajtol? Így. Kuplunggal. Nyugodtan nagy gáz, ugorjatok le a kuplungról, valahol ott a kiforgás határa. Hát majd a melegítőkörben ki lehet ezt is próbálni. Jó. Szóval, hogy volt már itt azért háromféle gokárt, de hát ez egy picit más szintet képvisel. Meg sem kérdezem, hogy hova várjuk, mert hát hülye kérdés lenne, hogy egyáltalán félsz, mint mondjuk a Daihatsu Corénál, amikor mondtad, hogy nem érzed biztonságban magad, vagy hagyjuk ezt, föladnád ezt a melót, vagy tehát, Hát én arra számítok, hogy vissza tudunk vele jönni épségbe. Ez azért fontos lenne. Köridő tekintetében halvány fogalmam sincsen. Biztos, hogy nagyon jó móka lesz szerintem. Mindegyik gokárt nagyon jó móka volt ez idáig. Azért ez innen látszik, hogy más kategóriát fog képviselni. Nem tudom, hogy 120-30 lóerővel. Ilyen 126 ló a gyári előírás körülbelül. El nem tudom képzelni, hogy működik. Ez a kilogramm lóerő viszony az úgy rendben van, még ha mi ülünk bele, akkor is. János, én azt akarnám még vezetéstechnikailag megkérdezni, mielőtt játszunk, hogy ugye gokárttal nem megyünk nagyon rázóra, tehát a sikánnál ilyenkor vesztünk? Hát igen, de hát szerintem nem ez fog dönteni. Egy gokártnak ez egy iszonyat széles pálya, tehát hogy szerintem az a plusz 10 centi, amit szoktunk ott nyerni, vagy 15 maximum, az nem fog hiányozni. Tényleg, hogy valahogy átküzdjük ezeket a kanyarokat úgy, hogy ha visszalépünk a gázra, valószínűleg keresztbe akar majd állni. Úgyhogy az lesz a nehéz, szerintem. Játsszuk le, hogy ki kezd. Igen? Úgyis én megyek. Ja. Én is már vettem volna a cuccomat a helyedre, tehát hogy nem kell itt szórakozni. Láttam rajta. Egy melegítőkör, és akkor utána rajt. Jó. Értelemszerűen és akkor előre fel az egy, és akkor visszafele van a többi. 3 és 15 000 fordulat között beszél a szikrát, de majd észreveszed, hogy ilyen 12-13 környékén él Frankon. Jó.
Na, ha így rajtol, az jó lesz. Jó, a szekiváltóban nincs bajok, megnyugodtam. Még tudja, hogy kell húzni. Jó, félelmetesen néztek ki. Főleg most ő. Te még itt nem, de majd fogsz. És utána jön a Krisztiánnak a szintén visszafogott, igen, visszafogott, nagyon kultúrált, alig 500 lóerős. Egy normál motor, 6-os váltó van benne, csak egy az egybe. Csak lett köré egy csőr, akkor meg 4 kerék. Ez most már aztán nagyon vicces, hogy kis jármű, kis drón. Igen. Mindegyik rohadt gyors, csak kicsik. Elment. Jézusom. Te nézni is rossz. Hopp. Csúszik. Fogadjunk, hogy mosollyal fog visszajönni. Hát a hangokból ítélve bár nem nagyon látjuk, de hát azért csikorog. Kívülről is jól szól. Igen, nagyon. Belülről is ezt érzed? Igen, belül egy kicsit veszélyesebb. Mígósabb, de igen, kívülről még mindig jól néz ki. Ez egy állat. Beteg állat. A teljesített köridő 45,656 ezred. 45,656 ezred. Harmadik abszolút, csak megveri még az első Skodás időt is 3/10-del. Tehát Skoda, Hyundai és ő. De jó nézni kívülről. Pedig az emberek egyébként azért a tulajok így szoktak így időnként remegni. De láttad, hogy úgy tudja kezelni, úgyhogy nincs akkora baj. Milyen kis barát ilyen ideje. Ennyi. Vedd közle. Vedd köz gyereközénk. Igen, te meg elkezdhetsz felöltözni, majd aztán értékelünk, mert mire beleinstallálod a testedet, addigra lemegy a nap. De ezzel nem arra utaltam, amire sok hozzáíró, hogy megcombosodott János. Nehogy azt gondold. Hát Csavikám, azért ez na. Amikor itt jöttél szembe a jobbosba, akkor épp mondtam mindenkinek, hogy ez nem normális. Nem, ez biztos, hogy nem. De te, nem a jármű, hanem hogy én rád utaltam. 45-600 az azt jelenti, hogy abszolút harmadik idő, tehát még az első R5-ös Skodás próbálkozást is megveri. Tehát gyakorlatilag Skoda, Hyundai és ő. Ennél lehetne sokkal jobbat, csak én a visszaváltásokat igyekeztem kerülni, mert az marhára nem ment. Aha. Mert akkor az egyik kezeddel a váltókart fogod, és a másikkal se értem el a kuplungot, tehát azzal is kicsit elengedem a kormányt, és mindkét kézzel elengedni a kormányt féktávon, az általában nem szokott jól kijönni. Nemrég próbálták, hogy teszteljek ilyen kormányos versenyautót, és ugyanezt mondtam, hogy hát gyerekek, két kézzel oké, csak vannak olyan funkciók, amikor kéne harmadik. Igen, úgyhogy ezért ott hátul az ENS-ben muszáj voltam felváltogatni, de aztán amint lehet visszaváltottam 3-asba, és mindent 3-asba inkább. És úgy tűnt, hogy harmadikban is van ereje. Tehát nem fulladt bele. Nem köhögött. Nem. Egyébként tényleg őrült a technika, úgyhogy... Mehetsz, Janikám, közben. Szüleid nem tudom, hogy milyen véleményen vannak erről, de... Hát megmondom őszintén, igazából ez nem tudják. Édesapámnak az érdeme. Ő volt az, aki meglátta ezt az építést, amikor elkezdődött. És mondta, hogy ha nem szeretnél nagy bajt, akkor inkább segítek, kisfiam. Úgyhogy igazából... Tehát legalább megteremtette a lehetőséget, hogy egy ilyen vadászgépet építs magadnak. Igen, hát ez teljesen logikus a fatertől. Segítek közben. Segíts Jánosnak, akkor légy szíves. Biztos, hogy ez ilyen nem normálisoknak való elnézést, tehát de ez tényleg, kárszépíteni. Fegyver, nincs miről beszélgetni. Ezektől szokott kiszakadni a válla, mert nincs bemelegítve, emlékszel? Az ilyenektől, meg amikor driftel és kiinteget a népnek, attól szokott még kiszakadni a válla. Reméljük, mikor visszajön, még él. Na, hát a második rajtunk is megvolt, szerintem te sokkal jobban rajtoltál, ez picit beletér Szerintem én följebb forgattam a Igen, magasabban nyújtani. És jobbat is tett neki.
Megnézzük, hogy azzal, hogy most megint egy kicsit melegedett a gumia, hogy De azzal... hát azért itt nem tartunk a lehetőségek végénél lenni. Nem, ezt nem vállaljuk be, hogy ezt kiautóztátok. Nem. Ez szigorúan túlélésre ment. Visszaváltása vannak neki is szituációi. Teljesített köridő 45,758 ezred. 1/10 a különbség, de nyertél. Igen? Jó, hogy kihűti. Hát igen, neked 45.600, neki 45.700. Hát 1/10. Kimelegedtél? Igen. Nem látszik. Jaj. Jaj! 1/10-del mentél csak lassabban, ami a rosszabb rajtot tekintve nekem egyáltalán nem tűnik meg ott visszaváltás. Igen? Aha, ja, nem csináltad meg? Elpattogott a féktávon az elé, és nem fordult be, hanem tovább mentem egyenesen. Á, te vagy az, értem. Hát akkor nem mentél 1/10-del lassabban, akkor ki vagy zárva. Igen. Milyen az élmény? A betonon mentem, csak hát nem szerettem volna ott menni, úgyhogy lelassítottam. Igen. Nagyon erős, csak tényleg ez a néha megjön ez a pasztogás, és onnantól kezdve hogy ijesztő, tehát főleg ott hogy akartam egy rövidebbet fékezni, így elkezdett az egész és ugye elfordítottam a kormányt, de mentem tovább egyenesen, ahogy még ugrált. Aha. És onnan már nem érezted úgy, hogy befordítod? Hát befordult, csak onnan már nem éreztem úgy, hogy még ugrálás közben kéne egy kurva nagy gázt is adnom és kigyorsítanom, valahogy menjünk át azon a rázókövön, hogy ne basszom oda nagyon. És utána újra. Kimerevíteni a vázat az erő miatt. Igen, Persze, tehát, hogy különben még csavarodna. Így van. Balázs, nagyon szépen köszönjük, hogy rendelkezésünkre bocsájtottad, azért egy abszolút harmadik idővel mehetsz haza, ami azt gondolom, hogy egy viszonylag erős eredmény, tehát hogy 2 darab R5-ös van előtte, meg hát nem tudjuk, hogy pár perc múlva még esetleg a Supercar majd hova fut be, de jelen pillanatban abszolút harmadik, úgyhogy gratulálunk és nagyon szépen köszönjük. Én is köszönöm szépen. Egy nagyon komoly 1972-es top trükkel már nem Kis Balázs ül mellettem, hanem Szabó Krisztián Rallycross Európa bajnokunk, meg Autocross Európa bajnokunk, meg mindenféle bajnok, nem mondom végig, mert rohadt unalmas. Fiatal, gyors, furcsa a haja, és hát nekem nem tetszik ennyi. És miután Skodával nyert 2-szer Rallycross Európa bajnokságot, úgy döntött, hogy átül Supercarba, de ezt olyan módon tette, hogy ezt az évet, a 2018-as évet arra szánja, hogy felkészül, és 19-ben szeretne majd valahol támadni. Krisztián, köszönjük, hogy itt vagy, és ezt az összvérautót odaadod nekünk. Mesélj kicsit a Volkswagenről, hiszen tudjuk, hogy ez nem igazi éles Rallycross autó. Sziasztok, én is örülök, hogy itt lehetek. Nem, ez egy autocrossra épült autó, és egészen idáig ott is versenyzett. A hajtása nagyon rendben van, motorikusan nagyon erős. Ugye autocrossban ezekre is szükség van, tehát hasonló, mint egy rallycross, viszont futóműben ott másra van szükség. Csak murván mennek, tehát tényleg nagyon laza talajon, nagyon nagy sárban, még azért a rallycross hasonlít ehhez a pályához. Úgyhogy picit dőlős lesz, picit olyan nyúlós lesz, de erősnek erős, és remélem, hogy valami jó időt, meg kicsit izgulok. Igen, kérdeztük kamerán kívül, hogy izgulsz, és azt mondtad, hogy igen, de nem azért, hogy mennek vele, hanem hogy mit megy a kocsi. Én bízok a srácokban. Tehát... Amikor melegítetted a kocsit, láttuk, hogy tényleg elég komoly. Nem, de láttad, hogy mentetek a gokárttal, úgyhogy... Hülyék, az biztos. Melegítésnél láttuk, hogy azért tényleg a teljesítmény az elég komoly. Igen, most olyan 520-530 lóerő, 6-os szeki, minden kerékhajt, az összes minden az összes kerékhajt, 1300 kg nagyjából úgy velem együtt. Nagyon ez a minimum súly az autónak. Gyerekek, azt gondolom, még nem játszunk, abszolút érmegyünk szerintem. János? Hát igen, alapvetően elég jól szólt, mikor tényleg Krisztián az előbb melegítette, hogy leszakad majd a fejünk. Tényleg ez lesz nekünk szerintem furcsa megszokni, hogy ez egy jóval lágyabb autó, mint amihez mi vagyunk szokva. És a rally autóknál is azokat nem szerettétek annyira, mint igen, viszont haladni fog, az biztos. A rajtprogramot tudjátok-e kezelni, megtanultátok-e? Elmondta a Krisztián. Ez nem megvan az a kombináció. Nem, olyan nagy rajtprogram nincs benne, tehát nem ez ezt elengedem így, nyomni kell egy gombot, a kéziféket kell húzni, és padlógást a kuplunggal, és a következő pillanatban elengedsz mindent, csak a padlógást nyomod. És mindez kettesbe. Ez logikus kocsi, képzeld el, hogy a Clión 7 dolgot kellett csinálni. Föl volt írva a kocsiba, és még úgyse tudtam sosem megcsinálni. Mentem inkább magamtól. Hallod? Megnyom, behúz, ott a lista, menj már, ki fogja voltam, nem egy rajtodnál, pont ezt akartam mondani, hogy egyszer talán sikerült. Játsszuk le, hogy ki kezd, nagyon kíváncsi vagyok.
Hát ugye, János indul. Figyelj, szerintem Érzem, hát nem volt kár lenne ezt most. Kár lenne ezt most nem te neked nyerned, ugye, gyakorlatilag. Hiszen bár be van melegítve a kocsi, de azóta már hűlt. Mind a ketten természetesen mehettek egy melegítőkört, mert hát az azért egy ilyen autóval tudjuk, hogy szabad. Úgyhogy Krisztián, segítesz nekik beülögetni, meg húzni a tundra bugyit, meg minden Indítani. De ez rallycross gumi. Igen, a gumia az. Az a gyorsan melegedős, ez nagyon jó. Majdnem, hogy azt mondom, hogy a negyedik körre már el lesz melegedve. Jani tesztjéből ítélve. Igen. Tehát, hogy ez a második, harmadik körben a legjobb, és a 4-5-6-ban meg már elkezd elgyengülni. Hát nagyon kíváncsi vagyok. Én is. Régi vágyam volt egy ilyen autót kipróbálni. Én meg ugye kimondottan is azt gondoltam, hogy szuperkár az ide top. Nyilván majd igazi rallycross szuperkár lehet még ennél is toppabb, de hogy ennek azért az egy R5-öt meg kéne tudni fogni. Igen. Kérdés, tudsz-e olyan pontosat menni, mint amit a Skodával Igen, mert csináltál? a rally, az R5-tel a kanyarokban nagyon-nagyon pontosan lehetett menni, tehát az itt meg láttuk a precíziós melegítésnél, műszer volt. hogy annyira erős, hogy itt ugye csúszva fogtok kanyarodni, csak nem nagyon csúszva. Igen, meg láttuk, hogy nagyon lágy és emelgeti az elejét, hátulját, mikor meg hát amikor megrugod a gáz az egyenesbe, akkor nagyon elfogynak a fokozatok hirtelen. Valami, nagyon rövid az áttétel. Igen, ott azért rángatni. Hát rallycross autó. Persze. Gyakorlatilag most tesztelgetsz meg gyakorlod az összkereket idén, ugye? Nem feltétlenül az összkereket, ugye az autókroszban összkerekes autóval mentem, inkább ezt az alacsony fordulatot, tehát én világéletemben szívómotorral mentem, volt egy hasonlóm, egy CBR 600-as, az 15 000 forog, ugye, itt is hallottuk, akkor utána egy Hayabusával, az ilyen 10-11 000, majd mentem megint a szívó Super 1006-tal, és ezekkel meg azért ugye alulról nyomatékból, tehát inkább ezt. Azt szokogatod. Meg hát ilyen erős autóval még nem mentem. Hát azért ez Csabi szavaival élve, ez fiús ezt kordába tartani, meg ezt lovagolni. Hát. És jövőre VB? Itt én szeretnék indulni egy-két futamon VB-n, így beugratni, majd jövőre picit több futamon, és inkább 2 év múlva szeretnék úgy állandó és jó résztvevője lenni a VB-nek. Azért ezek csodás tervek, és így legyen, így van pontosan. Olyan fiatal vagy még, hogy a lehetőség, hála jó Istennek, előttünk van. Na. Most azért benned van a daravezér, mi? Legalább egy jó rajtot lássunk meg. Mert tőled már láttuk. Látunk még egyet. Ez nem volt rossz. Ez nem. Volt egy lukváltás, de nem volt sok veszteség. Picit a szűk kanyarokban érzem lassúnak. Mondjuk egy rallycross autó eleve sokkal lágyabb, mint egy pályautó. Nyilván, hát mert megy murván, meg lögdösik. Megy murván, lögdösik, ugratnak hatalmasakat. Igen. Azért kell, hogy ilyen magas legyen. Igen. Ez egy picit magas és ettől azért alacsonyabbak, de a rugóútjuk ekkora, tehát hosszú. Ez hosszú. Nyilván egy rally autónak is egy murva futóműnél hosszú. Az első autó, aminél egyáltalán nem probléma a rázókő. Hát nem biztos. úgy tűnik. Nem, tehát őt ez nem zavarja, ezt a rázókő kérdést. Az a lóerő, amikor teljesen mindegy, hogy mit csinálsz. Tehát bárhonnan, bármikor, bárhonnan. Vagyok, a teljesített köridő 44,677 ezred. 44,677 ezred. Az azt jelenti, hogy abszolút 3, tehát a Gokártnál jobb, de ugye a 44-0 és a 44-3 a két erről. Tényleg? Aha. Picit jobban húzást ki. Akkor még azért van feladat, Csabikám. Nagyon dölöngét, ahogy láttam. Ne is várjál, tényleg. De megvárom, Ne, menjél, öltözzél, mert időben is. Jó. Na, 44-600, tehát amíg a Csabi melegít magának, addig azért elmondjuk, hogy abszolút harmadik idő, Jani. Nem egész 3/10-del lassabb, mint a Hyundai, és ugye 6/10-del lassabb, mint a új Fabia R5. Nagyon komoly rajtod volt. Vér a fejedből szokás szerint? Aha, Távozott? Jó volt, igen, így. Miért nem nyertünk?
Hát amit elmondott Krisztián kb. Nekünk szerintem ez még szokatlan, hogy ennyire lágy, ennyire átbillen, plusz ugye ha megjön az erő, akkor 4 kerékkel csúszik. Plusz rám hozta a frászt, mert melegítő körből próbáltam rövidet fékezni, és tényleg nagyon lent fog a pedál, tehát majdnem nyújtott térdel fékezek. És én ott nem mertem így nagyon őrültő módon fékezni, mert utána beszállok, ugye pont ott van az operatőr, tehát hogyha nem adja ki, ez nem igazán reprezentálja nem igazán reprezentálja szerintem a rally és a rallycross közötti különbséget. Ugye az előző autók, amiről beszéltünk, az most a csúcs, majdnem a csúcsversenyautó. Hát azok a csúcsok konkrétan. Hát igen, a rallyban a VRC-k után igen. Azok a csúcsok. Itt meg ez lenne a csúcs, csak ez egy 11 éves technika. Igen, tehát ez egy köztes megoldás. Igen, 11 éve lehet, hogy csúcs pont volt. azt mondtam Bézének, hogy szerintem itt tanulni, ez szerintem tök jó, hogy ennyire megy a segge meg muszáj így lépésről lépésre beépülni. Nem ezzel fogod megnyerni a magyar bajnokságot, az majdnem biztos, de tanulni szerintem nagyon jó autó. Tehát, hogy ezt az őrült erőt meg én imádtam nézni, tehát, hogy annyira paraszt módon közlekedik. Miklósunk? Most beállította, hogy jó legyen, csak ugye mindig a fotocellát megkerülni. Centizget, Miklósunk centizget. Igen, hát az fontos. Eljött. Nyilván rajtprogram jobb, de pontosat akar menni, mert nem rugdossa a kanyarmakázt. Nagyon kíváncsi vagyok. Ott végig lehet nyomni egy csúszásban, nagyon durva. Tehát ezt minden autóval végignyomod, mert egy állat. Hát de azzal úgy lehet végignyomni, hogy a gázzal játszol. Láthatóan nem rúgja a kanyarba direkt. Ezzel nyert egyébként ugye a Skodánál is, hogy ő pontosan próbál nagyon menni, és inkább nem okoz feladatot, tehát azért nem rúg kanyarba gázt, és hagyja inkább végiggurulni. Az okos amúgy úgy lehet. Igen. Nagyon türelmesnek kell lenni. Igen. Legyen az erő. Na, jó kör volt, tiszta volt, és nagyon nyugodt, nagyon türelmes. Hát a rajtban marad. Időmérés vagyok, a teljesített köridő 45,498 ezred. Egy másodperccel lassabb, mint a tiéd. 498 ezred. Túl nyugodt. Akkor túl sok volt a spórolás. Akkor mégis csak úgy kell menni, hogy végig picit keresztbe. Agresszívbe. Ez nem volt jó kör. 8-10-del lassabb, de hát ezt nyilván tudjuk is rajtba is, meg a hibákba is benne van. Viszont az alapideje az meg ugye abszolút harmadik helyre prognosztizálta. Nekem nagyon tetszett 2 mondatban, hogy mennyire élveztétek a mai napot. Én nagyon. Tehát, hogy én vágtam erre, főleg ugye most már nem tudom hány Super 1600-os vezethettem, úgyhogy ez volt a következő lépcső, úgyhogy én nagyon köszönöm Krisztiánnak, hogy elhozta el. Biztos, hogy nekünk ezt nagyon szokni kéne, ezt a falajtalágságot, de látom benne a fantáziát, meg látom, hogy mit kéne másképp csinálnunk, csak azért ez nem egy kör alatt fog menni. Nehezebb ezt megszokni, mint egy erőtöt, Csabi? Nekem sokkal mindenféleképpen, mert még annál is sokkal lágyabb, meg messze nem volt annyira jó szabályozható a gáz, tehát egyszer megjön az erő, akkor nagyon brutális, viszont ha turbolyukba vagy, akkor semmi nem történik, tehát drasztikus nagyon a különbség, és ezt így egy kör alatt nem lehet kiautózni szerintem, vagy legalábbis én azt gondolom, hogy mi bőven alul teljesítettünk ahhoz képest, mint amit kellett volna. Szerintem nehezebb sokkal megszokni, és sokkal nehezebben vezethető, mint egy erőt. Egy erőt ehhez képest idézőjelben gyerekjáték, már bocsánat, de az egy gokárd könnyedségével irányítható autó. Ott mindig az volt a problémánk, hogy befordultunk az egyenesbe, és semmi. Na itt ilyen gond nincsen, itt a befordulással van gond, tehát nem azt mondom, hogy mindig az autó a rossz, lehet, hogy a kormány és az ülés között van a probléma néha, de szerintem ebben az autóban még sokkal több van. Én remélem, hogy egyszer visszahozhatok egy igazi éles. Majdnem biztosak vagyunk benne, hogy fogod hozni. Köszi, Krisztián. Mi köszönjük, hogy itt voltatok, keresetek bennünket Facebook, YouTube, Insta. Sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője. Rédei és Pál ügyvédi iroda. Az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Egy cég életében a GDPR-ra való felkészülés és a folyamatos megfelelés stratégiai jelentőségű. Még nálunk is. Mi itt okosodunk. gdprokosan.hu